Ezzel a hallgatóval szeretne kedveskedni a Bolyka, a drága édesanyjának és az édesapjának, és ezzel a hallgatóval szeretnék kifejezni, hogy mennyire szereti őket, és szeretne boldog karácsonyi ünnepeket kívánni és boldog új évet. És még hozzá szeretném megköszönni az apjának, hogy így felkészítette az életre. Áldjon meg titeket a drága Jóisten, legyetek szerencsések 100 éven keresztül. És a Bolyka mondja az apjának, a vezérnek, Isten hozott a szabad életbe. Jaj, de megszakad a szívem, jaj, de nem bánom én. De inkább nekem fájó, de mint a családom jaj, eleget fájdítottam ay, que dilo malo, malo, ay, mindjárt meg is ay, que minek az életem, ha megölnek a bajom. Jaj, rám szakadnak, de a de egész éjjel én nem alszom, nem jön álom a szemembe. Forgalodom jobbra-balra, mindig ti vagytok az eszemben. Jaj, én Istenem, de szétszakítom a kabátom, annyi nekem a bánatom. Fiam, te se vagy mellettem, jaj, de mit csináljak én? Nézd meg egyszer, okay.